Sziasztok! Már kezdek egy újabb Total War Rome Remaster Dark Mode végigjátszást, és arra gondoltam, ugye, hogy az ibérek után a következő nép az a trákok lesz. És Very Hard Battle Difficulty, meg ugyanúgy kampány, és kezdhetjük. We stand at the crossroads of history. The Greeks and Romans beckon, promising prosperity if we submit to their rule. Deceivers! They want riches only for themselves. Are we so meek that we desire nothing more than to toil in their fields? Sell them our children and die in their wars? Are we not a warrior race whose war cries stir the vaults of heaven and whose blades stain the oceans red? Brothers, there is only one path that we can follow. War is our guide. War is our destiny and the greatest of all man's endeavors. Let Greeks and Romans cower before us. Let them hand over their treasure, their wine, and their lands. Let every man of Thracian blood make ready. Take up your falchions. Bid farewell to your wives. And do not return until there is nothing left to conquer. Oké, egész jó trailer volt. Egész jók amúgy ezek az új trailerek ugye a frakcióknak, amiknek eddig nem volt ugye. A felújított verzióban minden frakció kapott ugye trailer, vagy akarom mondani intrót, videót ugye. És valójában egész jók. Oké, trákok. Rendben, Európa 270 BC a mod. Szóval... van bevételünk, ami egész jó. Oké, tudunk építeni ugye Pantheont, ugye Aresnak és Dionysus. A Dionysus az ugye nagyon jó közrendfenntartásra és ugye hogyha Pantheont építek, akkor 50% happiness-t ad. És 1% lakosságnövekedés plusz ugye törvény, szóval ez a templom ugye Dionysus akkor a legjobb, mikor már ugye nagyon nagy a birodalma, szóval mikor még ugye kicsi a birodalom, akkor jó építeni Ares Pantheont, vagy ugye templomokat, mert ugye ad Pantheon ugye, az ad 35% happiness-t, és a leképzett egységeknek extra 4 morál, ami ugye nagyon-nagyon jó, de ugye ez a Pantheon. Ahogy ugye megyünk vissza, ugye kis templom, nagy templom, ugye kevesebb happiness-t ad, plusz kevesebb morált. De igazából a Dionysus Pantheon az nagyon jó lesz ugye minden városban, mert minél távolabb vagyok a fővárostól, annál rosszabb a közrend. Plusz ugye a legjobb egységem az a Bastardné, ami egy nagyon király egység valójában. Oké. És igazából arra gondoltam, hogy kéne egy szövetség a dákoktól, és meg kéne támadni a görögöket. Plusz kéne építkezni egy kicsit. Legelőször így a játék elején a legjobb, amit kell építeni, az vagy a farm, vagy ugye kikötő. Ez a kettő ugye adja a legjobb bevételt. Így a játék elején. Oké, a frakció örökös 40 éves. Kéne egy fiatalabb hadvezér. Itt van például Filippi? Nem, Filippi. Bizasz. Oké, Bizaszból csinálunk egy jó tábornokot. Plusz kéne képezni még némi folksment, és nincs több pénzünk. Oké, itt ugye vannak egységek, amiket igazából le kell szerelnem. Nincs szükség egyelőre rájuk.
össze kell szedjek ugye egy sereget, és megtámadom a makedónokat. Meg akarom hódítani ugye a makedón területeket és a görög városállamokat, amilyen gyorsan csak lehet. Bár a makedónokkal ugye nem lesz egyszerű elbírni, mivel nagyon jók az egységeik. Nekem meg ugye van egy csomó sikoltozó barbárom. Oké, diplomatával erre. Oké, itt van ugye Antigonosz, vagy Antigonosz, némi falangsz, meg ugye makedón lovas. Igazából a tervem ugye az, hogy egy csomó Foxman-nel támadjuk őket, ám bár némi milicista lovas igazából az nem árthat. Oké, talán kéne némi extra... talán kéne némi extra egység Bizantiumban, mert sose lehet tudni, hogy mikor támadják meg. Yes, my lord. Yes, master. Welcome, friend. Várjunk, én szövetségben állok a dákokkal és a szkítákkal, az jó valójában. A most generous proposal. Oké, elfogadták térkép a térképért, rendben. Irány akkor a szkítákhoz. Oké, makedónok. Greetings. És kérek érte ezret. A most generous proposal. Oké, szerintem elfogadtak volna 2000-et is. Mondjuk lehet a 2000 egy kicsit sok lett volna. De 1500 az még szerintem belefért volna nekik. Yes, Stratigos! Forward! Orders, forward! Yes, my lord! Joining forces! March! Oké, itt van bánya, azt valójában meg kéne építeni, plusz... Ide képzek még egy ilyet, és kell a trader. Kell ugye a kereskedés. A következő körben pedig meg is támadom izét. Tesszalónikát. Plusz ugye van néhány város, ahol egy kicsit rossz a közrend, oda kéne építeni templomokat. Mint például Campus Getae. Ám bár Ares templomot építek, és ugyanúgy Philippolis. Rendben, ott vannak a Seleukidák. Ja, a szép falang spikás. Oké, van egy testőrség, 2 light lancer, némi levi pikás, falangsz, makedón lovas, még több testőr. Harcra fel! Oké, lovas előcsatározókkal rá kell menni az ellenségre. És ugye az ellenséges lovasokat kéne megtizedelni a lovas előcsatározókkal. A makedónoknak ugye sokkal jobb a lovasság, ugye közelharci lovassága, mint az enyém. De nekem ugye a lovas előcsatározóim elég jók.
Az egységeim már kifáradtak egy kicsit. Az erősítésben van még ugye némi lovas. Oké, okay, ugye legyen walk rá és mehet a támadás. Oké, ugye a falangszokat nem lesz egyszerű kicselezgetni mindig. Ja, miért ugye rájuk támadok, rám fordulnak. Az megtört, szép. Oké, okay, ott jön még egy falangsz egység, vissza. Gyerünk, barbárok! Ó, szép! Kicsit gyávák ezek a makedón falangszok. Félnek a barbároktól. Ám bár annyi az egész, hogy a makedón falangsz egység az igazából épp annyira nem erős. Ugye nem olyan bátor egység. Várjuk, azt hiszem, hogy visszavonulnak. Az mondjuk gáz. Oké, bár az ellenség elveszített egy csomó egységet. Oké, egész jó volt. Kezdésnek ugye egyáltalán nem volt rossz. A falangszokat ugye meg tudjuk törni, csak folyamatosan kell micrózni, ugye, hogy jobbról támadsz, balról támadsz. Meg ilyenek. Ó, meg tudom indítani a támadást. Oké. Kéne az extra pénz. És meg kell javítani a barakkot, plusz kell az Ares templom. Plusz ugye kell építeni a farmokat, plusz néhány extra egységet képezni, ugye biztos, ami biztos. És kéne lehelyezni tornyokat, ja. Hogy ugye figyeljük az ellenséget, hogy hol jön. Kéne még egy előcsatározó lovas? Nem feltétlenül, igazából kéne egy görög lovas. Ugye nem a legjobb lovasság, de tűrhető.
Á, mennek Philippolis irányába. Nem gond, mert én pedig megyek Pella ellen. Oké, okay, amit tudok képezni, én is falangszokat, de egyelőre nem kell. Oké, okay, sajnos nem sikerült, vagy nem sikerült kinyitni a kaput. Ó, várjunk, ez már dark terület. Welcome, friend. What do you consider? Nem. Until next time. Nem látom értelmét annak, hogy fizessek a térképekért. Oké, okay, gondoltam, hogy megtámadják, de szerintem, ha megindítják a támadást, ugye meg lesz. Ó, az igen! Az mondjuk egy jó nagy sereg. Southeast meghalt. Az gáz. Meghalt ugye a frakció vezető. Oké, okay, egész erősnek tűnik. Oké, okay, bár én arra gondoltam, hogy egy elfoglalom Pellát, utána pedig irány Thessalonica. De előbb ugye... Még mielőtt ugye irány Thessalonica, át kell majd képezzem az egységeket. The day has dawned. Grim and terrible. But how much more terrible? Kissé furcsa ugye, hogy a játék éjszakai harcot adott be. Á, várjunk, csak ki van nyitva a kapu. Akkor legyen úgy, hogy két egység ide, kettő ide, plusz ugye kettő ide, meg még kettő, vagy nem kettő, hanem kettő ide, és a lovassággal ide. Oké, okay, irány a város. Our soldiers have captured the walls. Now is the time to press on and capture this place. Oké, okay, az ellenség visszavonul a főtérre.
Hát az mondjuk nem olyan jó. Ó, várjunk. Hát nem volt a legjobb lépés ugye támadni. Ha itt maradtak volna ugye akkor nem tudunk áttörni rajtuk. Oké, bár... még így is nehezen bírunk el az egységgel. A fenében nem már, hogy felveszik a falang formációt, még így is. Oké, így már mindjárt jobb. Így már nem jó. Miért felveszik a falang formációt, ugye az nagyon veszteséges. Oké, ott ugye jön még egy egység. A testőrség az erős. Oké, amúgy ez az egység már ki van fáradva. Oké, kicsit nagy veszteséggel, de ugye legyőzik a falangszot. Bakker, mióta működik a játékban így a falangsz? Mi a fene ez már? Hát mondjuk ők is ugye okoznak nagy veszteséget, de mi is nagy veszteséget okozunk. És igazából győznek a Foxmanek. Ja, ott például győztek, nagyon jó. Ezzel a két egységgel ide. Ott megy a testőrség. Ja, valójában bedarálják a Foxmannek a falangszot. Megkaszálják őket. Oké, lassan pedig irány a főtér. Mo, mo.
Go! Units! Units, double dive! Oké, okay, a testőséggel lesz még ugye egy kicsit probléma. Antigonosszal. Ja igen, meg... Oké. Plusz ugye makedón lovasság. Ezek a makedón lovasok is egész kemények. Oké, a testőrségnek vége. Most már csak a makedón lovas maradt ugye Pellában. Oké, egész jó volt. Azon gondolkodom, hogy hogy foglaljam el a várost. Igazából jó lenne ugye... Hát jó lenne sok pénzt szerezni ugye az elfoglalásból. Az exterminate az... Az jónak tűnik. És át is tudom képezni az egységeket, plusz még tudok képezni egy Folksman egységet, ami igazából nem is Folksman, hanem legyen görög lovas, mert ebben a makedón seregben elég sok az előcsatározó. És ugye a görög lovas az egész oké okay az előcsatározóval szemben. Oké, okay, amúgy lehet elveszítem Philippolist. Plusz ide még kéne némi Folksman, mert ugye lehet, hogy megtámadnak a Seleukidák. Van rá esély. Adoptáljak? Nem adoptálunk. Arra gondoltam, hogy nem fogok adoptálni karaktereket, csak családtagok lesznek. Ja. Ám bár, hogyha néha megtörténik véletlenül, akkor úgy jártam, de amennyiből lehet, ugye. Igen, ugye megint adoptálhatok, de nem kell, és... meg kell támadjam őket Thessalonikánál. Oké, okay, Pellába ugye kell még egy Folksman, és kéne egy Shrine of Ares. Oké, okay, ide ugye kéne fegyverfejlesztés Bizantiumban, mert ide ugye kell egy erős védősereg.
Oké, okay, hol a diplomatám? Oké, okay, diplomatával irány ide. Mert kéne egy kereskedelmi egyezmény a Szeleukidáktól. És igazából arra gondoltam, hogy zárom a videót, és a következő részt ugye azzal kezdem, hogy le kell győzzem ugye magát Alexandert. Mi a fene? Itt van Nagy Sándor. Lol. Na jó, ez mondjuk már a következő részben. Igazából van automatikus mentés. Ja, szóval nem, igazából nem kell menteni. Elég csak ugye egy Ctrl-S és aztán meg is van. Na jó, ám bár nagyjából ennyi lett volna. Köszönöm a megtekintést, hamarosan folytatásra kerül. Sziasztok!